Na, szevasztok srácok, fiúk és lányok, én Dino vagyok, ez pedig a PES 16, folytatjuk. Ott hagytuk abba, hogy a Genoát vertük el, mint a fene, vagyis hát a végén már ugye felhozták, tényleg jut eszembe System. Hol lehet megnézni? Information, nem? Systembe. General setting, igen. Hát top playerem van. Viszont vissza, vesszük. 12 percre. Ne legyen itt nekünk 15, meg mit tudom én mind. Na nézzük, Feyenoord ellen mit tudunk adni. Kick-off strip. A szokásos mi hazaiba, Feyenoord jön a vendégségbe, de ők is talán a hazai mezben fogják rúgni a bőrt. Kicsit feljebb ülök ezen a széken, mindig lesüpped. Jaj, de hangos itt a tömeg. Na nézzük! Várjátok, várjátok, izzadok, mint egy lauf. Na jó van. Hoppá! Nálam egy kicsit hangos volt. És indítunk is, az nagyon jó Attilának. Ajj! Hát erre mit mondjak gyerekek? Top player? Még dobjunk rajta egyet? Vagy mi van? Vagy majd a végén felszívják magukat? Superstaron csak ne játszom már. És megint állítottak a védekezésükön, vagyis offenzívára tették, ha jól láttam. De nem fogunk most puhítani. Mert na, az az enyém. Szépet védett. Szépet védett a Feyenoord kapusa, akit most név szerint nem tudok ki az. És egy védőnk jött előre. Fracilla kapja középen, kicsit meghúzzuk. Hát ez most kell lőni. Vermeer? Vagy Vermeer, nem tudom. Mi a becses neve a fiatal embernek? Minket nem is érdekel. Jújúj. Jó. Szép, szép, szép. A védelmi még egy picit keszekusza. Ne zavarjon senkit. Majd engem fog. Aha, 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 aha. Na most gyertek be. Jújúj. Oké, okay, hátulról nem kéne előrehozni senkit, még ott fogják az embert. Nagyon jó, Ádi jött egy kicsit előre. Azaz szépen körbepasszolgatjuk őket, nagyon jó. Mert ezt nem oda kellett volna, hanem egyel előrébb. Aha, becsúsztam, de minek. Szép, ez az övéké. Aha, aha, aha. Taktikus játék folyik itten, kérem szépen. Mindegy, ezt előre vágjuk. És az jó, Tótnak. Majd ő indíthatja Bagdit. Nagyon jó, ez már szaladható minőség. Nagyon jó, Odofer! Bocsánatot kívánok. Kihagytunk egy lehetőséget. Később nehogy megbosszulja magát, egyébként nem zavar. Aha, aha. Az sem volt éppen a legjobb. Ez viszont szép. Eltakarítottuk, bár nem úgy, ahogy kellett volna. Onofer középen mehetett volna a másik Onofer, de nem megy. Van középpályások, egy kicsit hátrébb kéne jönnötök, mert itt az alján, úgy de tudtam. Beérjük? Nem érjük be. De szépen szerelünk, így van, és mehet, mehet lent. Szaladj Csikó. Ha, az se a miénk. Oké, ez viszont lehet a miénk. Így igaz. Nagyon jó. Kéred bent középen, és megkapod. Nagyot védett. Az hülye, az kapufára rúgta saját maguknak. Jó, én ezt elrontottam. Nem baj, most már akkor zárkózunk föl.
Ez az. Jaj. És én rontom el, hát nem hiszem el, most kéne beadni, az jó les. Pedig bement volna. Miért passzolok akkor, hogyha les van? Szép, ott van fönn, nagyon jó. Megint nem jó helyre passzolt. Majd rohó. Akkor bagdi. A kapus el sem tudott mozdulni. Mi folyik itt? Kint át nagyon a jobb oldalon. Igen, ő várta a visszapaszt. Itt is elmozdult egy kicsit a másik irányba. Hát erre nem számított. Erre bizony nem számított. Fogjuk őket szorosan. És lehet, hogy fogok állítani még egy szintet. Rátesszük Superstarra. Nem biztos, hogy kell, ha ilyen hibákat csinálunk. Ne. Jó. Nagyon jó. Na most szaladj. Úgy de szép. Nagyon kinyílt a hely. Azaz. Basszus. Jó. Az meg lesz. Nem lesz. Nem. Szép. Megfogta. Gyenge volt. Az volt a baj, hogy gyenge volt. Hopp. Az az övéké. Zárkozzunk föl, Onofer kicsit előrébb középre fogja dobni. Nagyon jó, aha. Drahó a szokásos. Nyugi. Szép, jó. Ez az mehet, fönt ott mehet. Lehúzott, hát mi volt ez? Szabályos volt egyébként valószínűleg. Bocsánat, búvárkorcs. Na. Jó! De jó! Kihagyja Gabnai. Pedig lehajott középen Fracilla. És Gabnai hagyja ki. Legyen valami szervezettség, srácok. Úgy de szépen kijátszottak minket, gyertek, zárkózzatok vissza, így van, szép a szerelés. Az a miénk. Nagyon jó. És mehet be. De hova? Nem oda akartam. Jó van, akkor vissza kéne szereznünk. A védők most már kezdik összeszedni magukat. Szép. Úgy de nagyon jó. Gyönyörű. Ez igen! Kihagytuk. Közben akkorát dörgött kint az ég, ezt nem biztos, hogy hallottátok. Pedig... verőfényes napsütés van, úgyhogy nem tudom honnan dörgött és miért. Bár 6 órára írta ide az esőt, meg a vihart. Aztán a fene se tudja, tudjátok, ez az időjárás jelentés olyan, hogy amilyen. Szép, ajaj. Gyerünk, meg kell fogni. Nem fogjuk meg. Be fogja adni. Nem majd ő. Tudtam. Így van, kerüljük ki szépen. Ez az Gabnai. Nagyon jó. Jó, az a miénk. Hú, gyerekek. Szépen szervezetten játszunk. Ott megy kint a szélén. Jó lett volna, de... És jó! Kapufás gól, Onofer. Ez szép támadás volt. Kitettük szélre, Drahó véletlenül jó irányba futott. Egy picit lemaradt Onofer. És majd a hosszúba biccentett. Hát igazából jó hosszúba, mondjuk úgy. Szép volt a gól. 3-0. Egyelőre nem tud hozzászólni a Feyenoord ehhez a mérkőzéshez, és most Bagdi szerez egy labdát. Aha, igen, azt lehet, hogy be kellett volna vállalni.
Mekkorát védett, pedig jó volt a lövés. Na nézzük Fracilla mit művel. Ha szép. Azt nem tudtuk tovább biccenteni. Nagyon jó. Gyönyörű, indulhatsz Tóth. Nem, az Fracilla. És ott a beadás. Új, de silány. Ez mi volt ilyen? Bagdi csúszkált ott középen, és egy nagyon szép labdát kap Manu. De van itt egy védőnk, akit Privóckinak hívnak. Így van, Frak és Gabnai. Na nézzük fönt! Onofer szabadon van. Nem jut el hozzá a labda. Picit fáradnak a védőink. Igen, ez benne van ugye a mérkőzésbe. Sajnos nincs cserénk. Jaj, de dörög, nyugodj már meg, ezt bírd még ki. Drahó szerez közben labdát. Ami... így nagyon hosszú volt. Magdi fut utána. És nem tudja megmenteni, ugyanis ők dobhatnak. De most igen, most javít. Gabnai. Uha. Ez les volt, és egyébként beadásnak szántam volna. Nem jött össze. Itt kéne labdát szerezni, amíg kint a kapus. De már nincs kint a kapus. Gabnai vezetheti rá. Úgy de jó lett volna kapásra, gyerünk. Gyerünk oda fel. Jaj, nem bírom, nem bírom. Sok volt, sokat tolt rajta. És szépen szerez labdát, gyönyörű. Milyeneket mentenek itt középen? Na jó van. Vicc kategória. Jó, hát egy kicsit lesen voltam, de amúgy szép volt a gól. Egy ollózós, akrobatik gól volt ez. Szépen húzzák le, megint Melon, nem. Nem Manu, majdnem Manut mondtam, de Melon kapott labdát, és viszont ott van Manu is. Az egy szép, szép becsúszás volt Privockitól. Nagyszerű labda. És mehetsz középen, fiatal ember, Tóth kapja a labdát. Úgy de jó volt! Drahó. Reflexzerű mozdulat volt ez a visszapassz, és hát az volt a baj, igen, hogy középre ment. Nem számítottam rá, hogy eléri. Na de majd most. További gól. Tóth. Így van, a Wembley. Ez az. 4-0. Nem nézzük a visszajátszást. Tudjuk, hogy történt a gól. Mehetünk tovább, meneteljünk gyerekek, ezt a csoportot ki kell innen vívni. Uha, a szép labda, Manu kapja. Gondosnak kéne megállítani, de szép, és volt itt közben érkező, gól. 4-1. A gólszerzőjük pedig Kazim. Kazim. Hát rá nem figyeltünk. Ügyes játékos, megvan az első kapott gólunk. Ezen a meccsen, mert amúgy már ugye kaptunk 4-et. Szépen hozta ki Frak. Az nem tudom mi akart lenni, de nem baj. És onnan felszerez labdát. Bebőrözte. Szadján, de még meg is szerezhetjük a labdát. Vissza fogja passzolni. Áj, de tudtam. Nem bírtuk elvenni tőle a labdát, és támadhat a Feyenoord. Kondacsiknak kéne megállítani, de mind a kettő lemarad. Privotski marad bent. Frak valaki állítsa már meg gyerekek. Rúgjuk el onnan. Ez az, nagyon szép. Tóth kapja, középen megy Onofer. Az nagyszerű labda. Anyádat. Nincs John. Pedig szép labda lett volna. Nem bírtam kitenni. Tudtam, hogy befújja, csak sárgát ne adj érte komám. És sárgát ad. Jó van, hát köszönöm szépen. Igazából nem volt semmi, csak odaléptem neki. Jó, hát lábra. Akkor sárga. Mindegy, ezzel fogunk gazdagodni. Új, lesen lettem volna. Az jó volt a csel. Nem akartam tovább passzolni valaki középen. Annyira takarásban voltak. Az labda szép, gyönyörű. Drahó.
Az nagyszerű. És mehet a tűz! Nagyot védett. Nagyot védett, szép volt. Jó, erős lövés volt. Ilyet kéne Drahóval erőltetni, csak sajnos nem kerül olyan helyzetbe. Gabnai kap labdát. Hova szaladt? Na ez mi volt? Mi volt ez? Ha, Fráknak, az még befutható. Igen, befutható, csak... Ó, Tóth! Aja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 j
Eddig nagyon jók, nem lehet ránk panasz. Még ha nem is úgy játszunk, ahogy azt én szeretném. Össze-vissza pattog a labda. Én nem játszhatunk lapos labdával, és megint labdát kap Manu. De szépen ér oda Onofer. Így van, szépen ki kell hozni. Ez az, gyerekek, így kell ezt csinálni. Na! Ide figyelj, Sütike! Húha, nem vártam meg, még elindul. Gabnai jött egy kicsit följebb, és jót csináltam, mert labdát szerzett. Belebotlok, belebotlik Attila. Új, de vérszegény lövés volt. Jó, hát 4 percet hosszabbított a spori, úgy néz ki. Aztán ugye ebből lehet, hogy megint 6 vagy 7 perc lesz. És most kéne labdát szereznünk, így van. Manu visszafújta, jó, azt hittem vége, de visszafújta, les volt. Már azt hittem, hogy szabálytalan. Leposzoljuk ide Drahónak a szélire. Az nagyszerű labda. Jaj, de hosszú volt. Jó van, szöglet, még egy szöglet belefér, úgy néz ki. Engedményezi nekünk, pont belefér. Ú, de hosszú lett, nem baj. Hát, ha van bent érkező, ai, az kapcsiból jó lett volna. Azt kéne visszafejelni, de nem, támadhat a Feyenoord, csak szerezzük meg a labdát. Szerezzük meg, kicsit gyötörjük őket, így van, nagyon jó. Mehet ki, és vége. Wembley, Feyenoord 4-1. Jó meccs volt. 50-50, az igen. Na, hát 100%-osak vagyunk igazából. Nem. Ők a 100%-osak. Mi ugye 18-at lőttünk rá, 10 szalát kaput, ebből 4 gól. Szabálytalankodtunk is egy keveset, Tóth kapta megint a legjobb értékelést, ami érthető. Úgyhogy srácok, ez volt a második rész a meccsnek, amúgy meg harmadik. És a Milan megverte a Lille-t, a Red a PSV-vel 0-0-át játszott. Igen, Wembley-t tudjuk, a West Glamorgan City 3-0-ra verte a Genoát, Valencia 3-1-re a Dinamo-t. És igazából különösebb meccs nincs, ami nekünk számít. Ez mind jó. Ugyanis tartjuk, így van az első helyet. És itt van mögöttünk a nem bírom ennek a csapatnak kimondani a nevét. A könyörgöm, Glamorgan City. Vagy Glamorgan, mit tudom én. Megint miért vagyok ilyen sötét? Ezek itt nem? Árnyékola izén mi? Mit tudom én? Na jó van. És növelhetünk az előnyünkön, ugyanis a következő körben a Glamorgan City-vel fogunk játszani. Jaj. Ugye ők jönnek közvetlenül mögöttünk. Reméljük, hogy sikerül őket megverni. És lehet, hogy tolok egyet a szinten is, ugye, hogy szupersztár legyen. Meglátjuk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!